A Tamási 2009 FC megyei élvonalbeli bajnokságában játszó csapata július 16-án kezdte meg a felkészülést az őszi szezonra több mint 20 fős kerettel. A felnőtt csapatunk két új edzővel vág neki a szezonnak, Jondó Iván, illetve Pintér Attila személyében. Játékos edzők lesznek. Így döntött a vezetőség, hogy ebben a szezonban megpróbáljuk a játékos edzői pozícióba levő edzői feladatokat ellátni. Egy 3 éve, jól emlékszem, a Haruna, aki most ugye Szegeden van, ővele próbálkoztunk utoljára a játékos edzői feladatokkal, illetve tehát játékos és edzői feladatokkal közösen. A csapat összképébe, csapat hangulat szempontjából én úgy gondolom, a játékos edzőség az bevált, tehát jó volt az öltözői hangulat. A Haruna személyében szerintem nem tett neki jót, szerintem őt ez kicsit a játékba visszahúzta. Kicsit későn kezdtük a felkészülést. 3 edzőmeccsünk volt, az Enyingen kaptunk ki talán 8-3-ra, ez volt az első mérkőzésünk, utána 3-2-re nyertünk a siófoki U19 ellen itthon, illetve a múlt héten voltunk Balatoni Vasasnál, ott meg 3-0-ra kaptunk ki. Az idén úgy alakult a keretünk, hogy ifjúsági csapatot nem kötelező indítani a bajnokságba, ezért az ifi csapatból 6-7-8 játékos felkerült a felnőtt csapatba a régiek közé, illetve egy 4 játékost tudtunk igazolni a Juhász Danit kapuba, Kovács Leventét Balaton Endrédről, Török Dávidot Balatoni Vasastól, illetve Hegedűs Dávid, aki tamási játékos, újra kezdte a futballt, így velük egészítettük ki az új keretet. 22 fő körül van a keret. A számos új játékossal bővült Tamási megye egyes focistáknál a csapatjáték erősítésén van a legnagyobb hangsúly az edzések alkalmával, emelte ki az egyik edző. Mondjuk, hogy itt teljesen új projekt. Tehát kezdjünk a klubat. A klub azt kérte tőlem, hogy nyilván ezt a projektet próbáljam végigvinni. A helyi fiatalok beépítése a csapatba lenne igazából a fő célom. Nyilván lassan 4 hete, hogy együtt dolgozunk a csapattal, és úgy érzem, hogy maga a játékot az egész csapat kezd megismerni, és ami nagyon pozitív számomra. Elsősorban a csapat építés próbálom fektetni a hangsúly. Számomra nagyon fontos, hogy mindenki, aki ide jön, mint a fiatalok, akik ide jönnek focizni, hogy szívesen jönnek, hogy éhezenek, hogy a pályán a csapat az övé, és hogy mindenképpen a Tamási csapat jövője ők képviselnek. A csapatnak a célja, hogy megbízható a játékot mindig produkáljon, hogy a fiatalok gyorsan fejlődnek ehhez a szintre, amihez szükséges. A csapat kerete meghaladja a 20 főt, ami biztos hátteret jelenthet az élvonalbeli bajnokságban. A focisták felkészülése a közelgő szezonra jó hangulatban telik, úgy tűnik az új játékosoknak nem okoz gondot a beilleszkedés. Balaton Endrédről érkeztem ide most nyári felkészülés első hetébe. Nekem nagyon sok kimaradt, ugye megfordultam már több helyen is, sok kimaradt. Az Iván, az a vezető, ez nagyon meggyőző, illetve az elnök, ami nagyon sokat segített nekem, de jól érzem magam, úgy gondolom, hogy be tudtam csatlakozni hamar, és be tudok illeszkedni ebbe a csapatba. Nyilván mi a célom, egy csatárként, hogy gólokat lőjek, tehát segítsem a Tamási csapatot. Az MLS Tolnamegyei igazgatóságának sorsolása alapján a 2022-2023-as idény első meccsét augusztus 21-én Dombovár ellen játsza majd a Tamási megye 1-es csapata.